A déli nap perzselő erővel sütött Debrecen városára. A levegő vibrált a hőségtől a nagy templom ikertornyai körül, és a Piac utca macskakövein megcsillanó fény szinte vakított. Az utcák forgalmasak voltak, autók, villamosok és kerékpárosok küzdöttek a helyért a kisboltok és lángosos bódék sorai között. Ebben a nyüzsgésben egy fehér Suzuki Vitara állt meg az út szélén, a Nagypiac közelében. Az autóból egy elegáns, halványkék ruhát viselő, nyugodt arcú asszony szállt ki. A neve Kovács Ilona volt, de a legtöbben csak úgy ismerték, mint a lelkészné. Ilonát a közösségben szelíd és türelmes asszonyként ismerték. Hittant tanított a közeli gyülekezeti teremben, és minden délután asszonyok gyűltek össze a háza teraszán tartott bibliaórára. De azon a napon a türelmét valóban próbára tették. Éppen csak végzett az adománygyűjtéshez szükséges tartós élelmiszerek bevásárlásával, amit a helyi árvaháznak szántak, amikor észrevette, hogy az autóját 2 közlekedési rendőr állja körül. Egyikük, egy napszemüveges, szigorú tekintetű férfi, intett neki, hogy menjen közelebb. Ez a magáé, asszonyom? Kérdezte a rendőr, hangja éles volt és parancsoló. Ilona udvariasan bólintott. Igen, uram. Valami probléma van? Igen, van. Maga tilosban parkol. Ott van a sárga felfestés. Ezt tudnia kellett volna. A hang nemes értő volt. Ilona körülnézett. A sárga vonal valóban ott volt, de alig látszott a portól, a festék pedig már szinte teljesen lekopott. Tudta, hogy hibázott, de a mód, ahogyan a rendőr beszélt vele, bántotta. Ó, elnézést kérek, uram! Nem vettem észre. Csak 1 percre ugrottam berist és olajat venni az árvaházi adománygyűjtésre, mondta lágy hangon. A rendőr hidegen nézett rá. Az mindegy. A szabály az szabály. Eljárást kell indítanunk. Az autót be kell szállítanunk az őrsre. Ilona megdöbbent. Beszállítani? Uram, hajlandó vagyok kifizetni a helyszíni bírságot, vagy elmenni a szabálysértési tárgyalásra a szabályok szerint. Miért kellene az autót elszállítani? A 2 rendőr összenézett, majd egyikük halkan odasúgta, hát, ha gyorsan akarja elintézni, akkor megoldhatjuk itt is, asszonyom. De annak van egy kis adminisztrációs díja. A hangja hirtelen megpuhult, de tele volt mögöttes tartalommal. Ilona elhallgatott. Pontosan értette, hová tart a beszélgetés. Adminisztrációs díj. Kérdezett vissza, hogy megbizonyosodjon róla. Igen, asszonyom. Hogy ne legyen bonyolult. Ha be kell mennie a kapitányságra, az sokáig fog tartani. De ha most kifizeti, akkor elég lesz 100 000 forint a kollégák megsegítésére. Válaszolta a rendőr könnyedén, mintha ez a világ legtermészetesebb dolga lenne. Ilona megdermedt. 100 000 forint egy parkolási vétségért. A szíve hevesebben kezdett verni a felháborodástól, de még mindig uralkodott magán. Uram, ismerem a szabályokat. Nincs olyan, hogy adminisztrációs díj. Ha hibáztam, kérem, bírságoljon meg az eljárásrendnek megfelelően. A 2 rendőr arca azonnal megváltozott. Egyikük morogni kezdett. Jól van, akkor bevisszük az autót. Majd elintézi a kapitányságon. De ne minket hibáztasson, ha sokáig tart. Lehet egy hét is, mire visszakapja. Ilona mély levegőt vett. Magában imádkozott egyet. Rendben van, uram. Követem a szabályokat. Szó nélkül aláírta a jármű lefoglalásáról szóló papírt. De amint az autóját elvitték, valami nyugtalanító érzés kerítette hatalmába. Tudta, hogy piszkos játék folyik a háttérben. Aznap este Ilona nem tudott aludni. Sokáig ült a nappaliukban, a szerény, de tiszta szobában. Az asztalon ott feküdt a lefoglalási jegyzőkönyv és az adományokról szóló számlák, amiket még nem tudott eljuttatni a helyükre.
A férje, Kovács László, aki egy helyi gimnáziumban tanított történelmet, észrevette felesége gondterhelt arcát. Mi a baj, Ilona? Még mindig a piaci eset miatt. Ilona nyugodtan elmesélt mindent. László hallgatta, és lassan megrázta a fejét. Ez már túlmegy minden határon. De légy óvatos, drágám. Ne cselekedj elhamarkodottan. Az ilyen rendőrök már hozzászoktak ehhez a játékhoz. Ha bizonyíték nélkül szállsz szembe velük, csak mi húzzuk a rövidebbet. De ez helytelen, Laci, válaszolta Ilona. Ha ezt hagyjuk, azt fogják hinni, hogy bárkitől kicsikarhatnak pénzt. Szeretném ezt az ügyet a helyes úton elintézni. László a feleségére nézett. Jól ismerte, tudta, hogy Ilona nem az a típus, aki csendben marad, ha igazságtalanságot lát. Rendben van. Holnap bemegyünk a rendőrkapitányságra. Veled megyek. Ilona lassan bólintott, de a szívében már elszántság izzott. Be akarta bizonyítani, hogy nem minden állampolgárral lehet pénzzel játszani. Másnap reggel Ilona és a férje megérkeztek a városi rendőrkapitányságra. Az épület nem volt nagy, de forgalmas. Az udvaron több lefoglalt motorkerékpár és autó állt. Ilona azonnal felismerte a fehér Suzuki Vitaráját a sorban. Bementek. Az ügyfélszolgálati pultnál többen várakoztak, hogy elintézzék ügyeiket. A pult mögött egy egyenruhás tiszt ült, arckifejezés nélkül bámulta a számítógép képernyőjét. Jó napot kívánok! A tegnap lefoglalt járművemért jöttem. Itt a jegyzőkönyv, mondta Ilona, miközben átnyújtotta a papírt. A tiszt egy pillanatra elolvasta, majd Ilonára nézett. Á, igen, a fehér Suzuki. Várjon egy percet, hívom a nyomozót. Néhány perccel később megjelent a két rendőr, akik előző nap lefoglalták az autóját. Egyikük gúnyos mosollyal az arcán szólt hozzá. Ó, a tegnapi hölgy. Na, hogy döntött? Most elintézzük, vagy még mindig ragaszkodik az eljáráshoz? Ilona nyugodt maradt. Azért jöttem, hogy a hivatalos eljárást kövessem, uram. Kérem, adja át a szabálysértési jegyzőkönyvet vagy a szükséges hivatalos iratokat. A rendőr hosszan nézett rá. Megtehetjük, asszonyom. De akkor a folyamat hosszú lesz. Először egyeztetnünk kell a felettesünkkel. De ha azt akarja, hogy az autója gyorsan kikerüljön, akkor tudja, mit kell tennie. Ilona élesen a szemébe nézett. Egyetlen forintot sem fogok fizetni a szabályokon kívül. Nem vagyok gazdag ember, uram. De ilyen dolgokba nem megyek bele. A helyiségben hirtelen feszültté vált a levegő. A többi várakozó ember odapillantott. Egy másik rendőr nyugtalanul fészkelődött. A beszélő rendőr lassan az asztalra csapott. Asszonyom, ne tanítson engem a jogra. Én vagyok a törvény képviselője. Ne játsza itt a mindentudót. Ilona félelem nélkül nézett rá. Ha ön valóban a törvény képviselője lenne, nem kérne pénzt minden alap nélkül. A rendőr dühösen felhorkant. Elég, belefáradtam a beszédbe. Az autóját addig tartjuk itt, amíg a felettesünk utasítást nem ad. Ha csak vitatkozni akar, távozzon. Ilona lassan felállt, de az arca megváltozott. Már nem volt rajta az a szelídség, amit megszoktak tőle. Tűz lobogott a szemében. Rendben van, uram. Elmegyek. De ez nem jelenti azt, hogy feladom. Határozott léptekkel hagyta el az irodát, meglepett férjét maga mögött hagyva. László azonnal utána sietett. Ilona, hová mész? Egy barátnőmhöz. Újságíró. Elmesélek neki mindent. Ha azt hiszik, nyomást gyakorolhatnak egy egyszerű emberre, akkor nagyot tévednek. Aznap délután a hír már terjedni kezdett a közösségi médiában.
Egy helyi hírportál bejegyzésében egy fotó szerepelt a lelkészné asszonyról a következő képaláírással: állítólagos rendőri zsarolás áldozata lett egy debreceni lelkészné, autóját indoklás nélkül lefoglalták. A kommentek záporozni kezdtek. Sokan írták, hogy hasonló dolgot tapasztaltak március. Kovács Ilona neve egyre ismertebbé vált. A rendőrkapitányságon a két érintett rendőr idegeskedni kezdett. Úristen, mi lesz ebből? A hír vírusszerűen terjed, főnök. Rengeteg negatív komment van, mondta az egyik rendőr a felettesének. A felettesük, egy középkorú tiszt, Szabó őrnagy, csak mélyet sóhajtott. Most tudtam meg, ki kezelte ezt az ügyet. Mi voltunk, uram? De ez csak egy apró probléma volt. Gyorsan le kellett volna zárni. Apró probléma? Mostanra országos hír lett belőle. Dörrent rájuk Szabó. Tudjátok ti, ki ez az asszony? Egy ismert lelkészné a környéken. Rengeteg tanítványa van, nagy a gyülekezete. Ha a közösség megharagszik, nekünk lesz bajunk. A két rendőr sápadtan nézett egymásra. Eközben Ilona az újságíró barátnőjénél, Fekete Évánál ült. Egy helyi híradót néztek, amely egy polgár által készített videót játszott le a rendőrkapitányságon történtekről. A videón Ilona nyugodtnak tűnt, de a szavai határozottak voltak. Csak igazságot kérek. A rendőrségnek védenie kellene, nem pedig megfélemlítenie. A hangja tisztán hallatszott. Éva csodálattal nézett rá. Tudod te, Ilona? Rengetegen támogatnak. Mindenhol pozitív kommentek vannak. De készülj fel, a rendőrség nem fogja annyiban hagyni. Ilona halványan elmosolyodott. Nem félek. Nem tettem semmi rosszat. Ha idegháborút akarnak, állok elébe. Aznap este megcsörrent a telefonjuk. A férje vette fel. A hangja halk, de feszült volt. Ilona, a kapitányság vezető holnap reggel el akar jönni. Azt mondta, tisztázni akarja a helyzetet. Ilona kinézett az ablakon. Az utcai lámpák fénye halovány volt, de a szemében a meggyőződés tüze égett. Rendben, mondta röviden. Holnap szembenézünk velük. Aznap reggel a Kovács házban a légkör sokkal nyugodtabb volt, mint előző nap, de a levegő nehéznek érződött. Férje, László, feszülten ült a nappaliban, egy pohár kihűlt teát bámulva. Ilona, fehér kendőben, smink nélkül, kávét készített a vendégeknek, a kapitányság vezetőnek és kíséretének. Odakint néhány szomszéd már csendben gyülekezett. Kíváncsiak voltak. Ilona neve már beszédtéma volt a sarki boltban, a lakóközösség Facebook csoportjában, sőt, még a templomban is. A mi lelkészné asszonyunk szembeszállt a rendőrséggel. Valahogy így hangzottak a beszélgetések. 9 óra körül egy szolgálati autó állt meg a ház előtt. 3 egyenruhás rendőr szállt ki belőle. Egyikük Szabó őrnagy volt, a kapitányság vezető, aki előző este telefonált Lászlónak. Léptei határozottak voltak, de arcára igyekezett barátságos kifejezést erőltetni. Jó napot kívánok, Kovácsné asszonyom, köszöntette formális mosollyal. Jó napot kívánok! Fáradjanak be, uraim, válaszolta Ilona udvariasan, de hűvösen. Leültek a szerény nappaliban. Ilona azonnal tudta, hogy nem bocsánatot kérni jöttek, hanem a kedélyeket csillapítani. Szabó őrnagy finomkodó hangon kezdte a beszélgetést. Nos, Ilona asszony. Mi, a rendőrség képviseletében, szeretnénk tisztázni egy kis félreértést. Tudjuk, hogy a keringő hírek miatt a közvélemény félreértett minket. Valójában nem történt zsarolás. Talán csak kommunikációs hiba volt ön és a kollégáink között a helyszínen. Ilona élesen, de nyugodtan nézett rá. Kommunikációs hiba, uram? Ha csak félreértés volt, miért kértek 100 000 forintot adminisztrációs díj címén? Pontosan emlékszem a szavaikra.
A kapitány erőltetetten elmosolyodott. Nos, talán a kollégáim nem úgy értették. Lehet, hogy csak rosszul fejezték ki magukat. Mi is csak emberek vagyunk, asszonyom. Az ember tévedhet, uram. De nem használhatja ki az egyenruháját arra, hogy nyomást gyakoroljon másokra, vágott vissza Ilona gyorsan. A hangulat hirtelen megfagyott. László nagyot nyelt, míg a másik két rendőr idegesen összenézett. De Szabó őrnagy még mindig próbált uralkodni magán. Tudta, hogy ha durván beszél, a helyzet elmérgesedhet. Értem, asszonyom, mondta lágyabban. Belső vizsgálatot indítunk, de reméljük, hogy ön is segít megnyugtatni a közvéleményt. A hírek már túl nagy port vertek fel. Sokan félreértik a helyzetet. Ha tudna segíteni egy kis tisztázással, hogy ne legyen nagyobb a botrány. Ilona felvonta a szemöldökét. Úgy érti, uram, hogy hallgassak? Nem úgy, asszonyom. Csak a kedélyek megnyugtatása végett. Megnyugtatni a kedélyeket az igazság elfedésével. Ilona hangja emelkedni kezdett. Uram, én nem vagyok politikus. Én csak egy hittantanár vagyok. De a saját lelkemet nem tudom megnyugtatni, ha tudom, hogy a vétkeseket védelmezik. A kapitány elhallgatott. Nem számított rá, hogy a közösségben szelídnek ismert lelkészné ilyen kemény tud lenni. László próbált közbelépni. Talán a kapitány úr csak azt szeretné, ha az ügy nem terebélyesedne tovább. Ilona, mi is békét akarunk. Ilona a férjére nézett, majd mély levegőt vett. A béke jó dolog, Laci. De a béke igazság nélkül csak elnyomásban való csend. Ez a mondat mindenkit elhallgattatott a szobában. Csak a hátsó udvarból hallatszott egy kakas kukorékolása. Végül Szabó őrnagy felállt. Rendben, asszonyom. Akkor folytatjuk a nyomozást. De remélem, egyelőre nem tesz közzé újabb bejegyzéseket a közösségi médiában. Attól tartunk, a helyzet tovább forrósodna. Ilona csak röviden bólintott. Tegye, uram! De nekem is jogom van a véleménynyilvánításhoz. Amikor a rendőrök elmentek, néhány szomszéd azonnal odasereglett. Mi volt, lelkészné asszony? Bocsánatot kértek? Kérdezte egy asszony. Ilona halványan elmosolyodott. Nem, asszonyom. De már tudják, hogy a közösséget nem lehet többé becsapni. Aznap délután egy másik esemény tovább bonyolította a helyzetet. Egy országos médium újságírói érkeztek a gyülekezeti házhoz, ahol Ilona tanított. Interjút kértek. Ilona asszony, igaz, hogy a rendőrök 100 000 forintot kértek. Azt is hallottuk, hogy van hangfelvétele is, kérdezte egy fiatal riporter, miközben előkészítette a kamerát. Ilona bólintott. Van egy felvétel egy polgártól, aki véletlenül rögzítette a piaci eseményeket. A hang tiszta. Nem akarok senkit megalázni, de az igazságnak ki kell derülnie. A hír újra vírusszerűen terjedt. Ezúttal nem csak a helyi médiában, hanem az országos televízióban is. A igazságot Ilonának hashtag trendelni kezdett a közösségi médiában. Sok közéleti személyiség, sőt, néhány ügyvéd is felajánlotta, hogy ingyen segítenek Ilonának. Másrészről a rendőrkapitányságon a hangulat egyre feszültebb lett. A két érintett rendőrt azonnal a kihallgató szobába hívták. Szabó őrnagy idegesen járkált fel alá. Megmondtam, hogy ne csináljatok hülyeségeket a terepen. Most mi lett a következménye? A kapitányságunk nevét sárba tiporták a hírekben. Az egyik rendőr, aki tegnap durván beszélt Ilonával, próbálta védeni magát. De uram, mi akkor csak vicceltünk. Nem gondoltuk komolyan, hogy fizetni fog. Vicceltetek? Dörrent rájuk Szabó. Azt hiszitek, az emberek hülyék. Mostanra a videótok minden Facebook csoportban ott van. Ha vicceltetek, miért volt olyan komoly a hangotok? Senki sem mert válaszolni. Szabó mélyet sóhajtott.
Rendben, jelentem az ügyet a megyei főkapitányságnak. Ez már kicsúszott az irányításunk alól, és ti ketten készüljetek fel a Nemzeti Védelmi Szolgálat vizsgálatára. 2 nappal később Ilona és László hivatalos idézést kaptak a megyei főkapitányságra tanúvallomás tételére. Sok polgár elkísérte őket a támogatás jeleként. Kis transzparenseket vittek, melyeken az állt Kovácsné Ilonával vagyunk. Amikor Ilona megérkezett a főkapitányság elé, újságírók hada várta. A vakuk villogtak, a mikrofonok zúgtak. De Ilona nyugodtan lépdelt előre, lehajtott fejjel, csak halkan mormolta az Isten nevében. A kihallgató szobában 3 MVSZ tiszt előtt ült. Egyikük kinyitott egy aktát. Ilona asszony, szeretnénk minden tényt megerősíteni. El tudná mesélni újra az elejétől? Ilona részletesen elmondott mindent. A parkolástól a piacon, a 2 rendőrrel való találkozáson át a 100 000 forintos kérésig. Világosan és nyugodtan beszélt. Az egyik tiszt ezután lejátszotta a polgár által küldött hangfelvételt. Tisztán hallatszott a párbeszéd, ha gyorsan akarja, 100 000 forint, asszonyom. Hogy most elintézzük. A szobában csend lett. Az MVSZ tisztek összenéztek. Nem volt mit tagadni. Köszönjük, asszonyom. Ez a bizonyíték elég erős, mondta egyikük. Folytatjuk az eljárást. Ilona lehajtotta a fejét. Csak igazságot szeretnék, uram. Nem bosszút. Aznap délután hivatalos közlemény jelent meg. A 2 rendőrt ideiglenesen felfüggesztették a további vizsgálat idejére. Szabó őrnagy rövid sajtótájékoztatót tartott az iroda udvarán. A rendőrség nevében elnézést kérek a közvéleménytől 2 tagunk méltatlan viselkedése miatt. A legszigorúbban fogunk eljárni az eljárásrendnek megfelelően, mondta a kamerák előtt. A hír gyorsan terjedt. Sokan fellélegeztek. Ilona falujában az emberek aznap este a gyülekezeti házban gyűltek össze. Közösen imádkoztak Ilonáért. De Ilona maga nem érezte magát győztesnek. Az imaóra után a gyülekezeti ház tornácán ült, az eget nézve. László egy pohár meleg teát hozott neki. Mindenki büszke rád, Ilona, mondta László halkan. Ilona halványan elmosolyodott. Csak azt tettem, amit bárkinek tennie kellett volna. De tudod, hogy nem mindenki merte volna megtenni. Ilona a csillagokat nézte Debrecen tiszta éjszakai égboltján. Ha továbbra is csendben maradunk, Laci, akkor a gyerekeink hazugságban fognak felnőni. Csak azt akarom, hogy tudják, a becsület még létezik. László megfogta a felesége kezét. Csendben tudta, hogy Ilona harca még nem ért véget. De aznap este, a piaci incidens óta először, Ilona őszintén tudott mosolyogni. Másnap levelet kapott a főkapitányságtól. Az autóját visszaszolgáltatták, mellékelve egy hivatalos bocsánatkérő levelet. A rendőrség kártérítést is felajánlott, de Ilona elutasította. A pénz nem tudja helyrehozni a megrendült bizalmat, uram, mondta határozottan a levelet kézbesítő tisztnek. Az igazság elég. És attól a naptól kezdve Kovács Ilona neve a kitartás szimbólumává vált a polgárok szemében. A bibliaóráin gyakran mondta, néha az igazság nem a hatalmasoktól jön, hanem egy olyan szívből, amely nem hajlandó meghajolni az igazságtalanság előtt. Néhány nappal a rendőrség bocsánatkérésének híre után Kovács Ilona neve még mindig uralta a közösségi média hírfolyamait. Sokan bátor és őszinte hősként dicsérték. De nem kevesen voltak azok sem, akik különböző vádakkal kezdték támadni. Minden egy névtelen bejegyzéssel kezdődött egy Tükörkép nevű közösségi média oldalon. A fiók ezt írta, biztos, hogy Kovácsné Ilona áldozat, és nem szándékosan provokálta a rendőrséget a népszerűség érdekében. Forrásaink szerint politikai érdekek állnak az akciója mögött. A bejegyzéshez egy fotót csatoltak, amelyen Ilona több helyi közéleti személyiséggel látható egy árvaházi adománygyűjtésen.
Egy pillanat alatt a komment szekció megtelt vádakkal. Ó, kiderült, hogy csak a Rivaldafényt kereste. Persze, valószínűleg politikusnak készül. Ilona fájó szívvel olvasta mindezt. A nappaliban ült, remegő kézzel bámulta a telefonja képernyőjét. László odalépett hozzá, és azonnal tudta, hogy valami baj van. Már megint mi történt, Ilona? Ilona átnyújtotta a telefont. Nézd, Laci! Azt mondják, politikai érdekeim vannak. Hiszen én még csak nem is értek ehhez a világhoz. László gyorsan elolvasta, majd mélyet sóhajtott. Ilyen a virtuális világ, drágám. Ha tényekkel nem tudnak lejáratni, akkor rágalmakkal próbálkoznak. Ilona lehúnyta a szemét, visszatartva a könnyeit. Csak az igazságot akartam védeni. De miért érzem úgy, hogy ettől csak nehezebb lett, Laci? Mert az igazságot mindig próbára teszik, válaszolta László szelíden. Ne félj, a szívünket csak Isten ismeri. A vihar azonban nem csitult. 2 nappal később egy online hírportál még élesebb cikket közölt, a rendőrséggel szembeszálló hittantanár állítólag tisztázatlan eredetű adományokat kapott. A hír névtelen forrásból származott, de a címe elég volt ahhoz, hogy megrázza Ilona hírnevét. A hittanos gyerekek szülei kérdezősködni kezdtek. Többen telefonáltak, hogy megtudják az igazságot. Lelkészné asszony, én hiszek önnek, de a lakóközösség csoportjában sokan beszélnek erről. Azt mondják, a korábbi adománygyűjtésről nem készült elszámolás, kérdezte az egyik szülő telefonon. Ilona mély levegőt vett. Minden pénzügyi beszámoló a gyülekezeti ház hirdetőtábláján megtalálható, asszonyom. Bármikor megtekinthető. Soha nem titkoltunk semmit. Miután letette a telefont, Ilona elgondolkodott. Laci, ez már a gyülekezetet is támadja, mondta halkan. László a feleségére nézett. Félnek az igazságtól, Ilona. Mert te szégyenbe hoztad őket. Aznap délután Ilonát behívatták a Hajdú-Bihar megyei kormányhivatalba, hogy tisztázza magát. Lászlóval együtt ment, egyszerű fekete ruhát és szürke kendőt viselt. A tárgyalóban 3 tisztviselő várta. Köszönjük, hogy eljött, Kovácsné asszonyom, mondta egyikük, egy bizonyos nagy úr, kimért hangon. Csak arról szeretnénk megbizonyosodni, hogy a gyülekezeti tevékenységek és az ön által végzett adománygyűjtések nem kapcsolódnak semmilyen politikai párthoz. Ez csak adminisztratív jellegű. Ilona udvariasan bólintott. Rendben, uram. Minden tevékenységünk tisztán szociális jellegű. Nincsenek politikai szponzoraink, sem más pártoktól származó pénzeszközeink. Minden adomány a gyülekezet tagjaitól és a környékbeli lakosoktól származik. Nagy úr sokáig nézte őt. Tudjuk, asszonyom. De ön most országos reflektorfénybe került. Sokan figyelnek, ezért óvatosnak kell lennünk. Értem, uram. De ha az óvatosság azt jelenti, hogy csendben kell maradnom az igazságtalansággal szemben, azt nem tehetem. Megfogadtam magamnak. Amíg élek, nem fogok félni kimondani az igazat. A szobában csend lett. A tisztviselők összenéztek, egyszerre csodálkozva és zavartan. Végül egyikük röviden lezárta a megbeszélést. Rendben, asszonyom. Nem találtunk semmilyen szabálytalanságot. Reméljük, továbbra is türelemmel viseli ezt a próbát. Hazafelé menet Ilona megállt a nagy templomnál. Leült egy sarokba, a térdeplőre borulva csendben sírt. Uram, ha ez a te utad az igazság érvényesítésére, adj erőt nekem. De ha ez a próbatétel a gőgöm miatt van, bocsáss meg nekem, imádkozott halkan. Amikor felállt, egy idős asszony lépett hozzá. Ilona asszony, csak azt akarom mondani, ne féljen. Mi itt a városban mind hiszünk magának. Ne hallgasson az idegenek szavára. Ilona az asszony könnyes szemébe nézett. Köszönöm, asszonyom. Szükségem volt ezekre a szavakra. A gonoszok kevesen vannak, gyermekem.
A jók sokkal többen, de a jók gyakran hallgatnak. Tehát beszéljen tovább, hogy mi, akik csendben vagyunk, bátorságot meríteszünk. Ezek a szavak meghatották Ilonát. A szívében tudta, hogy ez a harc már nem az autójáról vagy a rendőrökről szól. Ez a kisemberek méltóságáról szólt, akiket a hatalom gyakran elhallgattat. Aznap este telefonhívást kapott egy országos televízió újságírójától. Ilona asszony, szeretnénk meghívni a jövő heti Nyilvános tér című műsorunkba. A téma az állampolgári bátorság a hatalommal való visszaéléssel szemben. Ilona egy pillanatig habozott. László szelíd mosollyal nézett rá. Menj el, drágám! Mondd el az igazat. De ne haraggal. Mutasd meg a nyugalmadat. Az a te erőd. Egy héttel később Ilona megjelent a műsorban. A stúdió tele volt nézőkkel. Vele szemben egy híres műsorvezető és két másik vendég ült, egy volt bíró és egy jogászprofesszor. Kovácsné Ilona, kérdezte a műsorvezető. Mi adott önnek bátorságot, hogy szembeszálljon a rendőrséggel? Ilona nyugodtan a kamerába nézett. Mert ha a törvény csak a pénzeseké, akkor kivédi meg az olyan kisembereket, mint mi. Én csak azt szeretném, ha a rendőrök olyan becsületesek lennének, mint az egyenruha, amit viselnek. A stúdióban csend lett. Aztán hosszú tapsvihar tört ki a nézők soraiból. A műsor után azonban újra támadások érték. Néhány névtelen fiók azzal vádolta, hogy szándékosan keresi a szimpátiát, hogy személyes adománygyűjtést indítson. Pedig soha egyetlen forintot sem kért. Egy este László a feleségét a teraszon találta, fáradt arccal. Laci, elfáradtam. Olyan érzés, mintha széllel szemben harcolnék. Egyszer kimondom az igazat, és 1000 ember áll készen, hogy szidalmazzon. László leült mellé. De Ilona, sokan vannak, akik csendben megváltoznak miattad. Nézd a hittanos gyerekeket, most bátrabban kérdeznek, kritikusabbak. Egy kis lángot gyújtottál a szívükben. Ilona halványan elmosolyodott. Néha félek, Laci. Hogy a láng kialszik, vagy engem éget el. Ha a láng az igazságból fakad, Ilona, akkor nem fog elégetni. Világítani fog. Ilona az éjszakai égre nézett. Félhold függött a fák felett. Akkor hadd legyek én ez a kis mécses, mondta halkan. Néhány héttel később megszületett az etikai bizottság döntése. A két rendőrt tiszteletlenül leszerelték. A határozatot újságírók előtt olvasták fel. Szabó őrnagy hivatalos nyilatkozatot tett határozott hangon. Szeretnénk megmutatni, hogy a rendőrség nem tűr el semmilyen szabálytalanságot. Köszönjük a bátor állampolgároknak, köztük Kovácsné Ilonának, hogy jelentették az esetet. Ilona otthonról nézte a híreket. Nem volt újongás vagy elégedettség az arcán. Csak nyugodtan nézte a televízió képernyőjét, majd lehajtotta a fejét. László a feleségére nézett és megkérdezte, miért vagy csendben, Ilona? Ez a te győzelmed. Ilona szelíden elmosolyodott. Ez nem győzelem, Laci. Ez egy lecke. Nekem, nekik, mindenkinek. Felállt, fogta az imaszőnyegét, és a házuk mögötti kis imaszobába ment. Mielőtt imádkozni kezdett, halkan suttogta, Uram, ne engedd, hogy a szívem elbizakodottá váljon ettől a kis igazságtól. Terc meg alázatosnak, hogy téged magasztaljanak. Másnap Ilona visszament tanítani a gyülekezeti házba, mintha mi sem történt volna. A gyerekek boldogan fogadták. Az egyik kisfiú odaszaladt hozzá és megölelte, lelkészné néni, mondtam apának, hogy ha nagy leszek, rendőr leszek. De olyan becsületes, ahogy a lelkészné néni mondta. Ilona elmosolyodott, és megsimogatta a fiú fejét. Ez a helyes cél, gyermekem. Odakint a nap lágyan sütött. A reggeli levegő új nyugalmat hozott. Bár a világ rágalmakkal és nyomással rázta meg, Ilona egy dolgot tudott, az őszinteség mindig megtalálja a maga útját.
2 hónap telt el azóta, hogy Kovács Ilona neve megtöltötte a televízió képernyőit és a közösségi médiát. Az élet lassan visszatért a normális kerékvágásba. A gyülekezeti ház újra a gyerekek nevetésétől volt hangos. A város lakói már nem vitatkoztak az ügyről, és Ilona újra zavartalanul készülhetett a bibliaórákra. Azonban a nyugalom mögött valami új is növekedett, a közösség mélyebb tisztelete. Az emberek már nem csak azért jöttek hozzá, hogy a hitről tanuljanak, hanem hogy tanácsot kérjenek becsületről, bátorságról és türelemről. Aznap reggel Ilona a gyülekezeti ház teraszán ült, és a diákok füzeteit javította. A szél lágyan fújt, magával hozva az éjszakai eső utáni nedves föld illatát. László egy tányér süteménnyel érkezett. Ilona mondta mosolyogva. Vendéged van. Egy rendőr. Ilona abba hagyta az írást. Rendőr? László bólintott. Igen, de nem a régiek közül való. Az új megyei főkapitány. Azt mondta, személyesen szeretne találkozni veled. Néhány perccel később megérkezett Varga ezredes, a területre újonnan kinevezett főkapitány. Arca barátságos volt, ellentétben a megszokott merev tisztviselőkkel. Nem konvojjal érkezett, csak egy beosztottja és egy sofőr kísérte. Adjon Isten, Ilona asszony köszöntötte udvariasan, kezet nyújtva. Adja Isten! Fáradjon be, uram, válaszolta Ilona. A szerény nappaliban beszélgettek. Varga ezredes egyenesen a tárgyra tért. Tudom, min ment keresztül. Elolvastam az összes aktát, és láttam az interjúit. Rendőrként szégyellem magam. De emberként sokat tanultam öntől. Ilona halványan elmosolyodott. Nem akartam, hogy bárki szégyenkezzen, uram. Csak azt szeretném, ha a hatóságok visszanyernék az emberek bizalmát. Ez az én célom is, asszonyom, felelte Varga határozottan. Mert a bizalom a mi alapunk. Ha az elveszik, ez az egyenruha csak egy darab szövet. Ilona sokáig nézte őt. Akkor kezdje a kis dolgokkal, uram. Ne tekintse a polgárok panaszait zavaró tényezőnek. Néha csak arra van szükségük, hogy meghallgassák őket. Varga mélyen bólintott. Ígérem, asszonyom. Új programot indítunk. A rendőrség meghallgatja a közösséget. Ha van kedve, ön is adhat tanácsokat. Ilona meglepődött, de az arca boldog volt. Ha a szándék jó, minden tőlem telhetőt megteszek. Néhány héttel később a program hivatalosan is elindult. A rendőrök kis falvakat jártak körbe, teljes egyenruha és formaságok nélkül hallgatták meg a lakosok panaszait. Leültek a faluházakban, a helyi kocsmákban, sőt, még Ilona gyülekezeti házának udvarán is. Ilona segített összekötni a panaszosokat a hatóságokkal. Többé nem a rendőrség ellenségének tekintették, hanem hídnak a közösség és a hatóságok között. Egy közösségi találkozó után Varga ezredes azt mondta, tudja, asszonyom, rájöttem, hogy sok rendőr elvesztette az irányt a terepen, mert soha nem kerültek igazán közel az emberekhez. De a program óta sokan megváltoztak. És mindez az ön akkori bátorságával kezdődött. Ilona lehajtotta a fejét. Én nem tettem semmit, uram. Csak őszinte voltam. De ez az őszinteség volt az, ami fényt gyújtott a sötétben, asszonyom, válaszolta Varga. Azonban nem mindenki fogadta el azonnal a változást. Egy kis kisebbség még mindig gúnyolódott, azt gondolva, hogy Ilona túl sokat avatkozik a hatóságok dolgába. De ezúttal Ilonát ez nem zavarta. Megtanulta, hogy nem minden szem fog tisztán látni, és ez így van rendjén. Aznap este, a bibliaóra után, Ilona a verandán ült. Az ég sötét volt, csillagok nélkül. Csak egy félhold függött az égen. László 2 csésze teával érkezett. Ilona mondta halkan. Büszke vagyok rád. Ilona elmosolyodott. Miért vagy büszke, Laci? Mert önmagad maradtál. Amikor mindenki dühös volt, te nyugodt maradtál.
Amikor támadtak, te türelmes maradtál. És most az emberek miattad kezdenek megváltozni. Ilona az égre nézett. Csak azt szeretném, hogy a gyülekezeti házban a gyerekek egy becsületesebb országban éljenek. Ha csak egy kis változás is történik, az már elég. Néhány nappal később Ilona hivatalos meghívót kapott az országos rendőrfőkapitányságtól. Felkérték, hogy legyen vendégelőadó a köztisztviselők etikai és integritási szemináriumán. Először habozott. Én csak egy hittantanár vagyok, Laci. Illik nekem rendőrök és tisztviselők előtt beszélnem. De László szelíden azt mondta, szükségük van arra, hogy egy egyszerű ember hangját hallják, egy őszinte szívből. És végül Ilona elment. A nagy épületben több tucat rendőr ült és figyelt. Néhányan még felismerték a nevét a hírekből. De ezúttal nem gyanakvással, hanem tisztelettel néztek rá. Ilona a pulpitus előtt állt, remegő kézzel, de nyugodt mosollyal fogta a mikrofont. Nem azért jöttem, hogy kioktassam önöket, kezdte. Csak emlékeztetni szeretném önöket, hogy minden alkalommal, amikor felveszik ezt az egyenruhát, ne felejtsék el, hogy a társadalom a reményeit helyezi az önök vállára. Ne hagyják, hogy egyetlen kis hiba miatt az emberek elveszítsék a bizalmukat. Mert ha egyszer elveszik, nehéz visszaszerezni. A teremben csend lett, majd hosszú és őszinte taps visszhangzott. Néhány rendőr meghatottan hajtotta le a fejét. Az esemény után Varga ezredes odalépett hozzá. Biztos vagyok benne, asszonyom, hogy nem csak a társadalom rendőrségről alkotott képét változtatta meg, hanem a rendőrség társadalomról alkotott képét is. Ilona elmosolyodott. Akkor a küzdelmem nem volt hiába való. Néhány hónappal később az élet visszatért a Békés mederbe. A rendőrségi közösségi program folytatódott. A gyülekezeti házban Ilona újra a gyerekek bibliai tanításával volt elfoglalva. Néha néhány rendőr egyenruha nélkül, csak pólóban és mosollyal az arcán segített az adománygyűjtéseknél vagy a közösségi munkában. Egy délután, amikor a nap már lemenőben volt, 2 fiatal rendőr érkezett a gyülekezeti házhoz. Néhány zsákrist és iskolaszereket hoztak. Ezt a gyerekeknek hoztuk, lelkészné asszony, mondta egyikük szégyenlősen. Ilona meleg mosollyal nézett rájuk. Köszönöm, fiaim. Nem rendőrként, hanem testvérként jöttetek. Egyikük halkan megszólalt, régen szégyeltük magunkat, asszonyom. De most büszkék vagyunk, hogy részesei lehetünk ennek a változásnak. Ilona csak lassan megveregette a vállukat. Ne rám legyetek büszkék. Arra legyetek büszkék, hogy a helyes utat választottátok. Aznap este Ilona és László a házuk hátsó kertjében ültek. Az esti szél lágyan fújt, magával hozva a jázmin illatát. Laci, mondta Ilona halkan. Néha még mindig félek, hogy a régi események megismétlődnek. De most már tudom, hogy amíg vannak becsületes emberek ezen a világon, a sötétség nem győzhet. László lassan bólintott. Igazad van, Ilona. És talán Isten azért választott téged, hogy mindez megváltozhasson. Ilona az égre nézett. A hold aznap este telihold volt. Fénye lágyan esett a földre, megvilágítva a kis kertjüket. Akkor, mondta halkan, legyen mindez egy lecke. Hogy a harag rombolhat, de a becsület és a türelem építhet. Lehunta a szemét egy pillanatra, majd halkan suttogta, köszönöm, uram. Nem adtál nagy győzelmet, de a szív békéjét megadtad. Néhány évvel később Kovács Ilona történetét példaként tanították a rendőrségi etikai képzéseken. A gyerekek, akiket tanított, felnőttek, sokan lettek tanárok, ügyvédek, sőt, 2 közülük a környék becsületes rendőreiként váltak ismertté. A társadalom nem áldozatként, hanem egy olyan asszonyként emlékezett rá, aki bátran kiállt az igazságért, anélkül, hogy elvesztette volna a méltóságát és a szeretetét. És minden alkalommal, amikor valaki megkérdezte tőle, lelkészné asszony, mi a titka annak, hogy nyugodtan nézzen szembe az igazságtalansággal?
Ő csak elmosolyodott, és így válaszolt, mert hiszem, hogy aki türelme